Fatma Gül. Magyar hangok: Vágó Bernadett, Horváth Illés, Dolmány Attila, Debreceni Csaba, Lengyel Tamás. Magyar szöveg: Makrai Gábor. Hangmérnök: Nemes László. Szinkronrendező: Vági Tibor. A szinkront a TV2 csoport megbízásából a Masterfilm Digitál készítette. A szenátor úr azóta se veszi fel. Nem járt sikerrel. Vagy talán nem is akart. Hát, a híreket biztos megkapta. Megjött Münir. Mi történt? Mit mondott Mustafa? Miért jött ide? Nyugalom, nem kell aggódni. Nem miattunk jött, hanem Kerimért. Látod? Mondtam, nem hitted el. Hogy lehetsz ebben ennyire biztos? Áruljátok el, mi folyik itt. Miért nem mész összepakolni? Nem sokára indulnod kell. Te itt maradsz? Nem itt. Ankarába megyek. Hiába hívogatom Turanert. Ha nem megyek személyesen, nem áll szóba velem, ez van. Menj, beszélj vele, nem olyan sürgős az a vállás. Én is maradok és vigyázok a fiúkra. Akkor én is maradok. Perihan, itt úgysem tudsz mit kezdeni magaddal. Minek maradnál? Amúgy is bonyolult a helyzetünk. Ne nehezítsd meg, kérlek. Münir, miről beszéltetek? Kért valamit a vallomásáért. A fegyvert akarja. Tudja, hogy most Erdogánnál van. Kemény fiút akar játszani. Csak azért kér ilyet. Mit csináljunk? Ezt meg hogy érted? Megkérdezed Erdogantól, hogy hol van az a pisztoly. Jól van, nyugi. Én is elindulok. Valahogy meg kell még győznöm Turanert is. Most járok itt először. Milyen gyönyörű hely. Az. Errefelé minden csoda szép. Nagyon szeretem. Aranyosak. Aha. Nekünk is voltak állataink. Fatma Gül gondozta őket. Halló? Halló, Mustafa? Merre vagy most? Mi a baj? Nem jöttél haza. És nem is hívtál. Nem volt időm. Dolgozol? Igen, pár nap is érkezem. Igazán? Vidéken vagyok, de sietek vissza. Rendben van. Azt elintézted? Még nem. És mégis mire vársz? Mondtam már neked, hogy nem akarom. Miért nem gondolod át egy kicsit alaposabban? Nincs mit gondolkodni. Hagyjuk már ezt. Nem akarom azt a gyereket. Mielőbb vetesd el. Nem akarok egyedül menni. Várjuk meg, amíg visszaérsz. Ne húzd az időt, Asszú. Mire visszaérek, vetesd el. Jól van, Mustafa.
Megpróbálok majd beszélni vele, viszont azt mondták, az orvos felmondott. Nem lesz egyszerű menet. Próbálj te is kutakodni utána, hol lehet, hova mehetett, hol dolgozhat. Nem rossz ez a hely! Rámi, hozd vissza a gyereket! Kimelegedve ment a partra, nehogy megfázzon nekem! Ömer, derítsd ki, mások is felmondtak-e? Volt-e más személyi változás a kórháznál? Fontos lehet. Rendben, akkor várom a hívásodat. Köszönöm, szia! Ne aggódj, a te ügyvéded legalább olyan jó szakember, mint Fatma Gülé. Most mihez kezdjünk, Istenem? Ne hozzátok be a csomagokat, nincs elég hely! Na ne. Menjünk máshová. Itt csak 3 szobájuk van. Milyen kár, pedig gyönyörű hely. Végül is elférnénk, nem igaz? Egyben mi, egyben te és Fatma Gül lennétek. Kerim és Kadir meg a harmadikban, úgy nem jó? Ne butáskodjon már. Miért is ne? Ha Kerimnek megfelel, alhatunk egy szobában. Ha magát nem zavarja, engem sem. Akkor jó, ennyi. Rendben, akkor itt szállnánk meg. Kérhetnék személyit? Adom is. Rámi, hol van? Murát után ment, de nálam van a személyje. Istenem, a rendelőből hívnak. Teljesen kiment a fejemből. Halló? Igen. Úgy sajnálom, hogy nem hívtuk önöket, csak nem tudtunk ma menni. Fatma Gülnek halaszthatatlan munkája akadt. Fatma Gül a pszichológushoz ment volna. Ez a sors keze. Igen, természetesen szeretnénk új időpontot. Pontos dátumot nem tudunk mondani. Visszahívhatnánk önöket? Köszönjük szépen, hogy megkeresett. Köszönöm. Még egyszer nagyon sajnálom. Szép napot. Önnek is. De nagy kár érte. Kiment a fejünkből. Tessék, innen szép a kilátás. Gyertek, válasszatok. Nem számít melyik az, csak adjon egyet. Menjünk és pihenjünk egy kicsit. Nagyon ránk fér már. Akkor menjünk. Olyan nehéz volt időpontot szerezni. Úgy is kérünk majd egy másikat. Valami más is esett egy napra Fatma Gül kezelésével. Kerim születésnapja. Elfelejtettük. Sok boldogságot. Köszönöm. Idén nem tudjuk, de jövőre rendesen megünnepeljük. Mi meg jól elfelejtettük, ugye Fatma Gül? A legjobb ajándékot kaptam. Láttam az arcukat, ahogy letartóztatták őket. Végre megbűnhődnek. Mi mást kívánhatnék? Ebben egyetértünk. Ez lesz a miénk, Fatma Gül. Pihenjünk egy nagyot, amíg tudunk, aztán majd találkozunk. Házas vagy?